Az utóbbi időben elég sok kommentet kaptam azzal kapcsolatban, hogy mégis milyen kamerákat használok az utazásaim során. Na jó, lehet, hogy annyira sok kommentet nem kaptam, de nekem ez már bőven elég volt ahhoz, hogy csináljak erről egy videót. Szóval ebben a videóban szeretném nektek megmutatni, hogy melyek azok a kamerák, amik nekem nagyon beváltak, mik azok, amik kevésbé váltak be, és mindezek mellett pedig a végén megosztok veletek egy tapasztalatot, amit az elmúlt 2 év tartalomgyártás után szereztem. Úgyhogy vágjunk is bele! Hogyha esetleg újak lennétek a csatornámon, akkor üdvözöllek titeket, én Tomi vagyok, és nagyjából 2 évvel ezelőtt indítottam el ezt az utazós csatornámat, viszont 20 éve foglalkozok már videózással hobbi szinten. Úgyhogy vágjunk is bele a videóba, és kezdjük is el a jelenlegi csúcsmodellemmel, a főkamerámmal, ami nem más, mint a Lumix S9-es. Ami tulajdonképpen a világon az egyik legkisebb vázba belesűrített full frame kamerája. És hogy miért is annyira fontos ez? Gyorsan elmagyarázom nektek. Tehát nagyon röviden összefoglalva, a szenzor mérete határozza meg, hogy mennyi fényt képes befogadni a gép, és végül ezen múlik, hogy mennyi információt és részletet kapsz vissza majd a videódon. Tehát tegyük föl, hogy egy 35 mm-es full frame szenzor ekkora, ehhez viszonyítva egy APS-C szenzor már csak kb. Fele akkora. Ez található meg egyébként a legtöbb kompakt kamerában. Innen pedig már csak egy lépés visszafelé az 1 inches szenzor, ami a DJI Osmo Pocket 3-ban, vagy most már a Pocket 4-ben is megtalálható, ezek után pedig jöhetnek a kisebb szenzorok, például az 1/8-os szenzor, ami leggyakrabban iPhone-okban vagy okostelefonokban van, ezek után pedig a 2/5-ös szenzorok jönnek, amihez hasonlóak általában az akciókamerákban találhatóak meg, bár már itt is lehet előrelépést látni, ugyanis egyre nagyobb szenzorokat kapnak, sőt mi több, a GoPro hamarosan kijön a Mission 1-es szériával, ami már egy 1 inches szenzort fog kapni, úgyhogy az elég nagy előrelépés lesz, és én is nagyon várom, remélhetőleg ki is fogom tudni próbálni. Na de nézzük meg, hogy mi a különbség a fényviszonyok között egy full frame és mondjuk egy 1 inches kamera között, ugyanis ez a kamera, ez a full frame Lumix S9-es, ez pedig a Pocket 3, ami csak egy 1 inches szenzort kapott, még így is elég jól bírja a sötétebb fényviszonyokat, de azért nem teljesen összehasonlítható a Lumix S9-el. De még mindig jobban teljesít, mint egy akciókamera ugyanebben a helyzetben. És mindazok mellett, hogy a Lumix S9-es sokkal jobban teljesít sötét fényviszonyok között, mint bármelyik másik kamerám a táskámban, van ám másik előnye is. Például az, hogyha vlog formátumban kamerázik vele az ember, ahogy én mindig teszem, akkor némi színezés után szinte már filmszerű eredményt is kaphatsz vele. Mindezek mellett szeretem a beépített képstabilizátort, ami egészen jól működik, bár mindig van egy kis crop, tehát belevág a képbe, illetve a Dual Native ISO beállítást is, amit hogyha beállít az ember, akkor utána nem kell a shutter speedet állítgatni, ugyanis a kamera állítgatja magát. Viszont ehhez nem árt, hogyha van egy ND filterünk. Mindezek mellett pedig egy hasonló stílusú kamerához viszonyítva, például a Sony ZV-1-hez képest, jóval olcsóbb, úgyhogy árérték arányban is nagyszerű. Én csak azt tudom mondani, hogy ez egy szuper kamera, és nagyon szeretem. Az egyetlen egy hátránya talán az, hogy ám bár a test kicsi, ezzel így magában nem tudsz videózni, ugyanis ehhez kellenek objektívek is. Amiből jelenleg nekem 3 is van. Az első objektívem az egy 18-40-es objektív, és tulajdonképpen ezt setben kaptam a kamerával, és ez egy tökéletes opció vlogoláshoz, de zoomoláshoz nem a legjobb. Ezért a második objektívem megint csak egy Lumix 28-200-as objektíve. Ez egy igazi mindenes, ugyanis a 28 mm elég vlogoláshoz, bár egy kicsit nagy lesz a fejem tőle, viszont a 200 mm-nek köszönhetően rá tudok zoomolni távolabbi célpontokra is. És ami a legjobb az egészben, hogy mivel eredetileg ez a szenzor 6K Open Gate-et is tud, így ha bekapcsolom a Hybrid Zoom opciót, akkor a 200 mm-ből pikpak 320 mm lesz. Igaz, ez egy optikus
optikai zoom, de mégis megmarad az eredeti 4K-s minőségünk minőségromlás nélkül. A harmadik pedig egy igazi kakuktojás, ami nem más, mint a Tartisan 35 mm-es lencséje. Na de, hogy miért is egy kakuktojás? Először is azért, mert a másik két objektívhez képest ez egy igazi filléres objektív, de ennek megvan ám a hátránya is. Ugyanis teljesen manuális, ami azt jelenti, hogy se képstabilizátorral, sem pedig autofókusszal nem rendelkezik, ráadásul APS-C szenzorra készítették, ezért használatokkor van egy kis cropping is. De az érem másik oldala pedig az, hogy a rekeszértéke 1,4-es, ami azt jelenti, hogy a legtöbb fényt ez az objektív képes magába engedni, és ennek köszönhetően gyönyörű szépen elmossa a hátteret, illetve rosszabb fényviszonyok között ez fog a három objektív között a legjobban teljesíteni. Tulajdonképpen itt a stúdióban most is ezt használom, mert a másik két objektív sokkal zajosabb képet adna. Tehát a Lumix S9-es tényleg egy szuper kamera, egy viszonylag kisebb vádba belesűrítve, viszont ahhoz, hogy a lehető legtöbbet ki tudjuk hozni belőle, ahhoz szükségünk lesz még egy pár tartozékra. Például kezdve az objektívekkel, ezen felül, hogyha jó audiót szeretnénk, akkor szükségünk lesz egy mikrofonra, amihez én a Rode VideoMic NTG-t használom, ami megint csak növeli a méretét, illetve hogy mennyire lehet hordozni a kamerát. Ezen kívül természetesen még szükségünk lehet ND filterekre. Ezen felül pedig, hogyha igazán lágy és stabil képet szeretnénk kapni, akkor sajnos nem támaszkodhatunk csak a képstabilizátorra, ezért nekem még van egy DJI RS3 Minim, ami megint csak nem a legpraktikusabb szállítás szempontjából, viszont ezzel már igazán stabil felvételeket kaphatunk. Na de most már folytassuk is tovább egy másik kamerával, ami tulajdonképpen a mai napig az egyik kedvencem, és az elmúlt 2 évben ezzel utaztam be a félvilágot. És ez nem más, mint a DJI Osmo Pocket 3, amit szerintem nem igazán kell bemutatnom senkinek, hiszen biztos vagyok benne, hogy mindenki ismeri, hiszen ebben az aprócska kis kamerában egy 1 colos szenzor kapott helyet, aminek köszönhetően még a gyatrább fényviszonyok között is egészen jó minőséget lehet elérni, illetve 4K-s minőségben 60 vagy akár 120 FPS-sel is rögzíthetünk. Ezért ez egy tökéletes választás lehet vlogoláshoz is, vagy akár B-rollhoz is. És ami a legjobb az egészben, hogy ez az aprócska kis kamera tulajdonképpen egy gimbalon csücsül, és ennek köszönhetően minden felvételünk szuper stabil lesz. Ráadásul még követni is tud minket. Szóval ez a kamera a DJI Mic 2-vel tényleg egy tökéletes utitárs, ugyanis az egész szett elfér a zsebünkben. Na de folytassuk is tovább az akciókamerákkal, hiszen ezek is elengedhetetlen részei a felszerelésemnek. És hogy őszinte legyek, nekem a kezdetektől kezdve rengeteg GoPro-m volt, viszont az elmúlt 5-6 évben én már azt érzem, hogy a GoPro nem igazán tudott olyan nagyot újítani, ezért átpártoltam a DJI-hoz. Egyébként ezért is várom nagyon a GoPro Mission 1-es szériát, ugyanis ott az 1 colos szenzor az egy elég nagy újítás lesz, és nagy reményeket fűzök hozzá. Na de most jöjjön az aktuális akciókamerám, ami nem más, mint a DJI Osmo Nano. Régebben egyébként egy Action 4-en volt, viszont Hawaiion sajnos a csendes óceán megette. Ezért amikor visszajöttem az utazásból, akkor pont megjelent ez a kamera, és gondoltam, hogy mivel a szenzor és minden más nagyjából ugyanaz, azzal a különbséggel, hogy a kamera maga sokkal kisebb, ugyanis ha szétszedem a képernyőmodultól, a kamera alig nagyobb, mint a hüvelykujjam. Így azt gondoltam, hogy ezt fogom kipróbálni, és hogy őszinte legyek, teljesen meg vagyok vele elégedve, arra, amire én használom, bőven elég. Az egyetlen egy hátulütője az annyi tulajdonképpen, hogy néha rosszabb fényviszonyok között, ahogy a képstabilizátor dolgozik, néha látom, hogy beremeg a kép vagy elhomályosodik, de ettől függetlenül teszi a dolgát, úgyhogy csak ajánlani tudom. És ha már az akciókameráknál járunk, akkor itt meg kell, hogy említsem, hogy tavaly volt egy X5-ös Insta360-am is, amit egy jó 3-4 hónapig használtam, de ha teljesen őszinte akarok lenni, akkor nekem sajnos nem igazán jött be. Ám bár 1 colos szenzorral rendelkezett, de mégis ahogy a gömbből kivágtam a videókat,
a végére túlzottan torzított, és nem is voltam teljesen megelégedve a kép minőségével. Mindezek mellett pedig talán ami a legnagyobb problémám volt vele, hogy rengeteg utómunka volt reframe-elni a videót. Tehát konkrétan elő kellett vágnom a videót, mielőtt megvágtam volna a nagy videót. És ez rengeteg időt elvett, és egyszerűen számomra nem érte meg ezt az extra munkát, hanem is annyira jó képminőség. De a képminőség mellett legalább ugyanannyira fontos, ha nem fontosabb, az audio is, és pont ezért használok még ehhez a kis kamerához is egy DJI Mic Minit. Ugyanis egy rossz képminőséget, de jó audióval még megnéz az ember, viszont fordítva ez már nem biztos. Szóval melyik a zavaróbb, amikor láttok tisztán, de nem hallotok rendesen, vagy amikor nem láttok tisztán, de legalább hallotok rendesen, írjátok meg kommentben. Szóval igen, szerintem a jó hang elég fontos a videózásban. Na de most térjünk át egy másfajta kamerához, ahol nincsen ekkora szerepe a hangnak, és ez nem más, mint a drón. És hogy őszinte legyek, drónokból is elég sok megfordult nálam az utóbbi időben. A kezdetekben volt Phantomom, több Mavicom, Avatám, és most, ami jelenleg is van, az egyszer egy DJI Mavic Air 2S, ami egy egyszolos szenzort kapott, és tulajdonképpen ennek köszönhetően elég szép minőséget tud produkálni. Az egyetlen egy hátulütője talán az, hogy még összecsukva is elég nagy helyet foglal ez a drón, de az az igazság, hogy a minőség kárpótol. És ezen felül még használok egy DJI Neo-t is, ami ám bár minőségben jóval alacsonyabb szintet képvisel, viszont az előnye az, hogy inkább néz ki játékszernek, mint egy komoly drónnak, ezért szinte bárhol elő tudom venni és megreptetni, illetve hogyha nem szeretnék a távirányítóval vagy a telefon csatlakozásával szórakozni, akkor ezt csak előveszem és megreptetem a tenyeremből, majd oda-vissza is száll. Úgyhogy ez is egy hasznos kis eszköz. És ahogy említettem, a drónoknál annyira nem fontos a hang, és azért is használtam az annyirát, ugyanis hogyha B-rollokat csinálunk, akkor én azért beszoktam rakni háttérzajokat, még a drón felvétel alá is, és ehhez pedig ezt használom, ami nem más, mint egy Zoom H1N nevű felvevő. Tulajdonképpen ezt használom arra, hogy háttérzajokat rögzítsek, legyen ez egy tengerparton, vagy egy városban, bevásárlóközpontban, bárhol, és ezt utána be tudom rakni a drónfelvétel alá. Szóval nagyjából ennyi kamerát és mikrofont hurcolászok magammal minden egyes utazásom során, és tudjátok, hogy mi a legdurvább az egészben? Hogy a valóságban senkit sem érdekel, hogy hány kamerád van, milyen minőségű videót csinálsz, hogyha jó a történeted. És erre van példám is, ugyanis a jelenlegi legnézettebb videóm a madeirai videó, ami tulajdonképpen egy no-name mikrofonnal és egy iPhone 12 minivel készült. Persze volt nálam egy régebbi GoPro modell és talán a DJI Avata, de nem egy igazán drága setupot használtam főkamerának és videózásra. A második legnézettebb videóm pedig a New York-i videó, ahol már egyel komolyabb setupom volt, a DJI Osmo Pocket, a Action 4 és talán az iPhone 16-os, de még mindig nem a mai setupom, ahol egy full frame kamerát használok 3 különböző lencsével. Ezt a setupot a prágai és a chicagói videómban használtam, aminek a nézettsége közel sem lett akkora, mint a New York-i, a madeirai, vagy a Los Angeles-i, vagy a Hawaii videó. Szóval a valóság az az, hogy a történet sokkal fontosabb, mint a technika a történet mögött. És ezzel el is érkeztünk a videón végére, úgyhogy amennyiben hasznosnak találtátok, vagy tetszett, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen ezzel rengeteget segítenétek a munkámat. Mindezek mellett kérlek hype-oljatok, és írjátok meg kommentben, hogy szerintetek mi a fontosabb, a jó képminőség vagy a jó hangminőség. Most pedig köszönöm a figyelmeteket, és hamarosan újra találkozunk, addig is sziasztok! New York, a város, amit mindenki jól ismer, még akkor is, hogyha valójában sosem járt ott, hiszen minden sarok egy filmjelenet, és minden utcának külön története van. Rengeteg időt el lehetne tölteni a város felfedezésével. De vajon, ha csak 3 napotok van rá, akkor hogyan hozhatjátok ki belőle a legtöbbet?
Illetve egyáltalán megéri ilyen kevés időre átutazni az Atlanti óceánt?